Sziasztok! Ebben a videóban erről lesz szó. Na most már jobban látszik a méret? A Micro MV a Sony fejlesztése és a világ legkisebb videókazetta rendszere, a második legkisebb kazettás formátum a Pico kazetta után, de az csak hangot tartalmaz. 2001-ben dobta piacra a Sony, és nagyon drága volt. Azzal próbálkoztak, hogy a tenyérben is elfér, de az $1000 font körüli ár túl magas volt már. Je ziet het verschil. Je merkt het ook. De nieuwe IP55 Handycam van Sony. Voor film en foto. Maximum 60 perc fért fel egy ilyen kis kazettára, PAL és NTSC verziók is voltak. Sok paraméterében olyasmi, mint a DV kicsinyített változata. A kazetta a mini DV-hez képest is 70%-kal kisebb, a bitrate pedig 12 megabit per szekundumra lett csökkentve, ami ugyan több, mint a DVD, de nem sokkal. Viszont az MPEG-2 miatt, ami IPB frémeket tartalmaz, nincs minden kockához, minden adat elmentve. Míg a DVD MPEG-2 program streamet tartalmaz, a Micro MV MPEG-2 transport streamet használ. Ebből adódik egyik legnagyobb hibája a dolognak. Rendkívül nehézkes vágni, kevés szoftver támogatja és támogatta, főleg akkor tájt, amikor piacra került. Emiatt a Sony-nak külön programot kellett elérhetővé tennie, hogy gépbe beolvasható, vágható, DVD-re írható legyen a felvett anyag. A Sony Movie Shaker 3.1 támogatta a Micro MV-t, aztán a Ulit Studio 7 és a Pinnacle 8. Van a kamerán digitális kimenet, az IEEE 1394, de hiába kötöm össze a DVD rekorderrel, az nem ismeri föl a formátumot, szóval nem lehet egyszerűen DVD-re másolni, pedig ez is Sony termék. Ezen problémái és az MPEG-2 miatti esetleges többszörös konvertálás miatt gyorsan veszít a minőségéből. Valószínűleg ez hozzájárulhatott, hogy nem tudott elterjedni. A DV olcsóbb volt, sokkal több cég és majdnem minden szoftver támogatta. Tömörítetlen hanggal és jól vágható mi volt miatt szerették. Ez a kamera az IP45E, hasonló a csúcsmodell IP55-höz. Kicsi, aranyos, de kényelmetlen fogású, a kis ujjammal tudom csak indítani a felvételt, ami hosszabb távon macerás, vagy másként kell megfognom, de az aksi helye viccesen hat első ránézésre is, és zavaró, ha a tenyeremben van a kamera. El kell fordítani a kazetta ki- és berakásához. Egy kicsit problémásnak érzem így a kezelését. Tud felvenni a Sony saját memóriakártya formátumára a memory stickre, de csak 1-2 percet. Azt vettem észre, hogy magától átkapcsol kameramódra állandóan, holott lejátszóként akartam használni, mert a videóért cserébe beírtam a kazettákon lévő anyagot a gépbe. Még 1-2 alkalommal a felvételnél is újraindult, de szerintem ez már csak a kora miatt történhetett. Gondoltam, megmutatom a felvétel minőségét is összehasonlításul az én régi DV-cam kamerám képével, de itt azért csalás van, mert az 3 CCD chipes professional verzió, ez pedig házi célú, tehát ezt nem szabad elfelejteni.
Meg lehet címkézni a kazettákat, tartalmaz egy memória modult, ezt a DV-kem esetében is használták, indexelni is lehet, és képeket is ki lehet jelölni. 4.3-as és 16.9-es anamorf képet is tud rögzíteni, viszont a CCD nem 16.9-es, tehát takart kép lesz. Kapott USB portot, aminek használata ugyanolyan körülményes, mint a DV kamerák esetében. És egy analóg kimenetet is kapott szerencsére, ami bemenet is egyben. Szintén, mint a DV kamerák esetében. Szóval ezen keresztül lett beírva a gépbe a felvétel a teszthez. Tipikus miniaturizálási termék lett, és csak a Sony gyártott kamerákat, és ha minden igaz, nem volt microMV rekorder sem. Ez volt a második olyan terméke a Sonynak, amikor nem rendszerben gondolkodtak, és ez meg is látszott. Azért a maga idejében igen jó cuccnak számított, ne értékeljük le. És főleg azt, hogy milyen kis méretben tudták ezt megoldani. 2006-ban a Sony meg is szüntette a microMV vonalat, mindössze 5 évvel az indulása után. Kazettákat pedig 2016-ban, amikor az összes kazetta gyártását megszüntették, a Betamaxét, a Betacamekét, a VHS-ét és stb. Iratkozzatok fel, lájkoljatok, köszönöm, hogy végignéztétek, találkozunk legközelebb, sziasztok!